Gyertek, készítsünk el együtt egy hambas ékszert. Tenger motívumot választottuk, mert abban ott van minden. Ott van benne a part, amelyhez megérkezhetünk. Akkor, amikor elfáradunk, amikor végre megnyugodnánk, amikor végre kapcsolódnánk. És ott van benne a végtelen víz, ami a végtelen szeretet metaforája is lehet. Ez a medál egy édesanyának készült a gyermeke a fia hamvaival. A szülőnek gyermekét temetni nem való, tartja a mondás is. És ilyenkor valahogy mindig így előzönlenek ezek az anyai érzelmek. Nagyon beleérzek abba, hogy mit érezhet az, akinek ez az ékszer készült. A fájó, a mardosó hiány, az összes gyönyörű emlék, minden, amit ez felhoz. És valahol ott van a megnyugvás is, amit az ő fizikai közelsége okoz. Tudom, hogy sokaknak megosztó ez a téma. Tudom, hogy sokaknak gyógyszemére lépek vele. De amikor a gyászban támogatásra szorul valaki, akkor minden apróságba lehet kapaszkodni. Minden valami olyat nyújt, amiben hinni lehet. Talán az a legjobb szó rá, hogy kapaszkodó. Én azt gondolom, hogy Zoli anyukája is így érezhet. Legalább így ott maradhat vele a kisfia. A kisfia, aki már igazából ő maga is apa, de számára örökre az a kisgyerek marad. Így hát bízom benne, hogy Zoli megnyugvásra talál ebben a medálban, az édesanyja szívénél. És valahol úgy lesz vége, ahogy elkezdődött, együtt az édesanyjával. Nem láttál még ilyen ékszert, és esetleg később szeretnél még ilyenekkel találkozni, akkor ne felejts el bekövetni. Ha pedig eddig itt maradtál, akkor mindenképp írd meg nekem kommentben, hogy te tudnál lehordani egy ilyen ékszert. Írd meg azt is, hogy miért igen és miért nem. Nem vitának szánom. Érdekel?